Sziasztok srácok, itt lennék egy újabb Fortnite-os videóban. Marci, szépen köszön meg a Bus Drivernek, hogy elvisz téged. És ebben a videóban újra Fortnite. Hova ugorjunk? Foxy Forge, Brutal Box Breath. Jó, menjünk Brutal Box Breath-be. Köszönd meg szépen annak a gyönyörűséges buszsofőrnek, aki elvisz téged. De ide jönnek. Ide jönnek sokan. Botok. Ja, mondjuk köszi. Köszi, hogy szóltál. Nem kell. Na. Más chest nem volt itt. Más chest nincs. Azt ide adnád. Ide adnád nekem? Jó, tank. Mondd, hogy legapám. Hát, Chug Jug. Nekem egy Hát ez nekem éppen nem kell. Nekem volt Hollow, meg Hollow Assault Rifle, meg Chug Jug. De nem mondd már megint, hogy kocsival fognak minket elütni. Mint az előbb. Neked van fegyvered? Lehet az enyém chest. A chest lehet enyém? Több chestet nyitottál, mint én. Ezek nem kellenek most. Na mondjuk sniper, azt elhozom, köszi. Mondjuk lövedék is kéne bele. Ja, jó, thank you. Hát az elég lesz egyenlőre. 9. Chest enyém. Medbeast jöhet. Suppressed pisztol. Mondjuk nem a sniper helyére, de... Menjek?